De marha vagy. Megy ez, Ricsi? Nézzük egy picit? Nem nézek. Mutatjuk valamit. Akkor néztem, amikor lefele vagyok. Egyre vékonyabb. Azt még 2, 3, 4. Oké, alakul a dolog. Fasza lesz. Na még egyet-kettőt vágjunk fel. Azért mondd azt, amit kiírtál most erre. Szétváglak, mint a tuskót. Szétváglak, mint a tuskót. Van gyakorlatot. Ezt láttad? Pont nem, mert fel van az arcod, néztem. A kurva jó Istenik neki. Azt nem látod, mikor jó megy, bázd. Ez nagyon proci kell. És ez fenyő? Ez már boroli. Ez már nem mosod olyan könnyen. Nézd oda, bázd. Azt te kurva jó. Jó, he! Azt? Hát ez már fáj. 3 fele. Együttés, az néz. Ez is leszaladt. Jó, hogy György volt a fába, az vitte az élét. Na, mit akarsz? Hú, bazd meg, mennyit csináltam már? Szalmás ütünk? Jó, oda néz, mint Jackie Chan. De elenged, szép.